Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagy-nagy szeretettel üdvözlünk. Egy nagyon finom harcsa paprikás készítünk ma el. Nagyon sokan kértétek, már régóta tervezem. Most eljött az idő. Voltam a halas barátomnál, vettem gyönyörű szép halat. Mint láthatjátok is, ez egy filézett, bőrözött afrikai harcsa, de ugye a sima, hagyományos szürke harcsával is tudtok dolgozni. Mi most éppen ezzel készítjük el. Az elkészítés ugyanaz a szisztéma. Na, hát megmutattuk az egyik főszereplőt, ugye itt ki lesz írva természetesen megint a videó alá minden deka, miből mennyit, hogy készítem én el. Másik főszereplő, gyönyörű szép füstölt szalonna, ugye itt nagy szerepe van magán a csúszán is a szalonnának, és természetesen az alapok, mert ugye az alapok a legfontosabbak, ezen kezdjük el majd nagyon gyorsan lesütni a halat, de mindent megmutatunk. Egy kis só, piros paprika, őrölt kömény, és vagy fekete, vagy színes bors, ízlés szerint, nektek melyik a szimpatikusabb, ezt fogom még rátörni. Paradicsom, paprika, zöld paprika, amit láthattok, egy kicsi tejföl alatta, ugye ez a tejföl is két helyen is fog szerepelni, magán a csúszán, és egy habarásnak is föl fogok használni belőle. Egy kevés lisztet láthattok itt, vörös hagymát, fokhagymát, a csúszatésztát az üvegedénybe, lényegében, és egy dolgot nem tettem ide ki a deszkára, hiszen nagyon érzékeny, azért itt meleg van a konyhába, az a túró. A túró benn van az utolsó pillanatig, úgy, mint a tejfölt is egyébként benn szoktam hagyni. A túrót nem hoztam ide ki az asztalra, nagyon finom, kis jó házi túróval fogok dolgozni, de hát amikor eljön az idő, azt is meg fogom mutatni nektek. Na, azonnal elkezdjük az ételt, egy pici alapanyag előkészítés, kis hagymavágás, kis szalonna felkockázás, és dübörög azonnal a tűzhelyen a jó kis harcsa paprikásunk. Első körben a szalonnával foglalkozunk, ennek is egyébként fönn van a videója, szalonna kockázás, hogy tudjátok a leggyorsabban fölvágni. Itt most mivel csúszára is dolgozunk, alapra is dolgozunk, nem fogok nagyon pici kockákat gyártani, tehát látjátok, így egyszer be fogom vágni a szalonnát, ugye mindenképpen lemegyünk bőréig, és így keresztbe is szépen megvágjuk. Egyszerűen oldalra fogom fordítani, és gyönyörű szépen le fogom húzni már a kockákat róla. Ugye itt az a fontos, hogy lehetőleg, amit most én nem tettem meg, mert nagyon gyorsan készültünk, és a szalonnát most hoztam, jó, ha beteszitek egy fél órára a hűtőbe, mélyhűtőbe, hogy jó húzzon meg, tehát kényelmesen tudjatok vele dolgozni, de egyébként így is lehet. Egyszerűen megfogjátok, és nézzétek meg, már meg is vágtam a szalonna kockákat, pillanatok alatt, és akkor így külön nem kell csikokat készíteni, tudjátok, így sokkal-sokkal egyszerűbb ez a megoldás. Pillanatok alatt nézzétek meg, végig is mentem rajta, itt az utolsó szakaszba, ezeket még így meg lehet vágni, kezit csókolom viszont nézésre, itt a rengeteg kocka, már tudjátok is kisütni. Itt ugye az utolsó szakaszba le lehet húzni, és természetesen ennek a szalonnának a bőrét is föl fogom használni, hiszen ez egy kincs, akár egy halnál, akár egy bablevesnél, tehát nagyon-nagyon sok ételnél föl tudjuk használni. Jöhet a hagymavágás. Jöhet a hagymavágás, Alika már gyakorolt az egyik hagymán, de ugye ezt így szoktuk csinálni. Megfogjátok a hagymát, kettényesítek, ugye itt nagyon sokszor megmutattuk már, láttátok, egyszerűen egy kis goromba típusú, stílusú hagymát vágunk, hiszen paprikás mártást fogunk készíteni, nincs jelentősége, pillanatok alatt szét fogjuk főzni, és ugye be fogjuk habarni ezt a nagyon kellemes mártást. Na, hagymával meg vagyunk, mutatunk egy nagyon pici fokhagymát, ahogy szoktam, megfogjátok késnek a lapja, recsent egyet, és úgy szintén gorombára megvágjuk a fokhagymát, ez mehet egyből a vörös hagymához. El is indulhatunk az első hőkezeléssel, ugye ami nem más, mint a szalonna kockáknak a lepirítása, pontosabban szakmai szóval a kisütése. Tehát teljesen szépen ki fogom sütni ezt a jó kis fölkockázott szalonnát. Ugye itt két téren is el fogunk indulni.
hiszen ezen a zsiradékon fogom a halat is megsütni, és ugyanezt a zsiradékot föl fogom használni egy jó kis paprikás máltás alapjaként. Itt az a lényeg, alaposan süssük ki a zsírt, ugye a szalonna kockákat majd ki fogom venni, hiszen azt a csusza tálalásakor fogom felhasználni, de egyébként, hogyha gondoljátok, valamennyi benne is maradhat éppen pár deka, amit fölfőztök majd, megfőztök majd a paprikás máltással. Gyönyörű szépen sülnek a szalonnák, nézzétek meg, rengeteg zsíradék kijött, de természetesen mindet föl fogjuk használni. Adunk még körülbelül fél percet neki, ugye teljesen süljön ki a szalonna, addig előkészítjük, besózzuk és belisztezzük a harcsaszeleteket. Megsültek a szalonnapörcök, ugye kihaláztuk a zsíradékból őket, egy nagyon picit leszűrtük, és ugye egy nagyon kevés zsírt én még itt külön tettem, be van sózva, be van lisztezve a harcsafilé, egyszerűen mind a két oldalára egy nagyon pici kis pörzsanyagot fogok sütni, tehát semmiképpen nem fogom most kiszárítani és teljesen átsütni a halat. Ez azt jelenti, hogy körülbelül így oldalanként sütöm forró zsíradékba 1-1 percig. Nincs egy perce, nem telt még el 1 perc, de látom, gyönyörű szépen meg tudjuk fordítani a halszeleteket. Ugye nagyon óvatosan, a kezetekkel nagyon vigyázzatok, inkább egy csipeszt használjatok, ennyi az egész. Itt a másik oldalán is körülbelül úgy fogunk eljárni, fél perc, majd 1 perc. Itt igazság szerint lezárjuk a pólusokat, ezek a nagyon finom halízek, ugye ezek a halnedvek ne jöjjenek ki. Természetesen ezek még egy hőkezelésen végig fognak menni, hiszen a paprikás máltás alapunkba tovább fogjuk főzni már vaj puhára ezeket a halszeleteket, és utána, ugye, mint tudjátok, azt szépen be fogom havalni, át fogom passzírozni, de mutatunk minden nektek. Hozok egy tányért, egy kis szalvétával, kiemelem őket, és már nyomatjuk is a paprikás máltás alapunkat. Mehetünk is tovább, és megmutatjuk nektek, nézzétek meg, szépséges harcsaszeletek pihennek a szalvétán, ugye mindkét oldalát csak éppenséggel sütöttük meg, nagyon kellemesen szaftos belülről, paradicsom, paprika összevágva, ott a 2 csuma is a paprikának, nyugodtan egy paprikás máltásba bele lehet főzni, hiszen át lesz passzírozva, nem kell félni tőle, minden jó anyag, íz maradjon benne. Hagyma, fokhagyma, szalonnabőrke, ezzel indítunk, ugye, és elkészítjük a pompás paprikás máltásunkat. Itt láthatjátok, ebbe az edénybe én már átközlekedtem, átjöttem ide, hiszen itt is van egy kicsi szalonnazsír, itt is van egy pici szalonnazsír, itt majd a kifőtt tésztát fogom ezen a nagyon kellemes sertés zsíron odapirítani, mi így szeretjük a csúszát, tehát ebbe az ételben még véletlenül sincs olaj, itt magán ezzel a kisült zsírral dolgozunk csak. Na, indítsuk is el, ne dumáljunk annyit, hagyma, fokhagyma, szalonna, bőrke beugrott az edénybe, ugye itt az a lényeg, az elején szépen elkezdjük lefonnyasztani a hagymát és a fokhagymát. Lefonnyasztottuk a vörös hagymát, fokhagymát, egy kicsit meghúztuk a szalonnának a bőrét, összepöndörödött. Most lényegében úgy fogok eljárni, mintha egy pörköltet készítenék. Ugye hozzáadom a piros paprikát, már kicsit lejjebb vettem egyébként a tűzhelyet, nem fog odaégni a paprika, nem kell megijedni, és viszont ebbe a helyzetbe sok-sok sertés és csirke hús helyett egyszerűen bele fogom helyezni a paprikát, hozzá fogom tenni a paradicsomot, meg egy kicsit rendet is csinálunk menet közben, át fogom forgatni rajta, és ugye így elindítunk egy nagyon kellemes paprikás alapot, amit ugye itt az elején már meg fogok fűszerezni. Jöhet hozzá egy kevés só, ugye mindig mondom nektek, előfűszerezünk, a sokkal könnyebb javítani, mintha túl van fűszerezve valami, hát azt már igazából nehéz kijavítani. Jöhet egy kevés őrölt kömény, nagyon kellemes ízhatást ad neki,
És természetesen az elmaradhatatlan jóféle párkarika bors, ami hozzá ugrik. Teljesen tökéletes, most még kavarunk 2-3 rajta, és föl fogom önteni vízzel, közepes erősségű tűzhelyen meg fogom főzni. Ez azt jelenti körülbelül, hogy egy olyan jó 3-4 órát főzöm, menet közben el fogom készíteni a habarást, de mielőtt behabarnánk, ugye amikor teljesen jó megfőtt ez a paprikás mártás alapunk, a halakat még bele fogom helyezni, és körülbelül egy olyan jó 10-12 percig nagyon lassan, zümmögtetve, pötyögtetve fogom benne főzni őket. Jöhet a következő lépcsőfok, a következő aktus. Látjátok, gyönyörű szépen, de mutatom is nektek, szétfőztük a paprikás mártás alapunkba a zöldségeket, most ebbe a pillanatba, és látjátok, hogy éppen csak zümmög ez az alap, bele fogom helyezni pár percre a haldarabokat, ugye ez jót tesz a mártásnak, és jót tesz magának a halszeleteknek is, egy nagyon picit mind a kettő átveszi ezt a fantasztikus ízkavalkádot, le se takarom, 10 perc, utána vesszük ki a halakat, félreteszem egy tányérra, elkészítjük menet közben a habarást, és látjátok, már ide tettem a vizet a tésztának, ezt az utolsó pillanatban szépen meg fogom tördelni, és ki fogjuk sütni ezeket a jófajta kis csuszatésztákat. Beleöntöttünk egy keverőtálba egy jó 2 pupos evőkanál lisztet, egy jó 2 pupos evőkanál 20%-os tejfölt, hozzá fogok adni éppen pár centiliter vizet, ahogy szoktuk, fogunk egy habverőt, és gyönyörű szépen csomómentesre elkezdjük kikeverni a habarást. Ugye itt a habarás után még lesz egy passzírozás, tehát annyira nem is kell talán odafigyelnünk, mondjuk én oda szoktam figyelni, hogy esetleg ne legyen csomós. Ugye itt, amikor behabaltuk a paprikás mártást, jó alaposan ki fogjuk forralni, és egy finom lukú szitán át fogom merőkanállal törni. Egyébként természetesen meg lehet csinálni, el lehet készíteni egy ilyen kézi mixerrel, és avval is össze lehet dolgozni. Én szeretem a hagyományos dolgokat, és sokkal szebben át is tudom passzírozni. Itt is vagyunk a nagyon kellemes és nagyon jó illatokat adó paprikás mártás alapunknál. Ugye kiemeltem belőle a halakat, nagyon szépen, egészségesen, egy lapátkanállal ezt meg tudjátok tenni, ne törjön össze. Most egyszerűen megfogom, ugye itt megint csak nem kell vigyázni arra, hogy mi kerül bele a hőkiegyenlítéskor, hiszen ez át lesz passzírozva. Szépen összekeverjük, mégis megadjuk a módját, hogy ne csapódjon ki. Ezt idébb teszem, és gyönyörű szépen már elkezdem visszaönteni a habarást. Ugye egyetlen egy kiforralás fog történni, és utána át fogom passzírozni gyönyörű szépen ezt a kellemes mártást. Ha úgy érezzük, hogy egy nagyon picit sűrűbb lett, lehet hozzá tenni éppen egy falat vizet. Ugye itt mi állítjuk már be, hogy milyen legyen a mártásnak a sűrűsége. Azonnal jövünk és passzírozunk. El is kezdhetjük a passzírozást, mint láthatjátok, tökéletes a paprikás mártásunk, nagyon kellemes illata és íze van. Ide helyeztem egy edényt és 2 darab szűrőt, itt át is láttok rajta, és látjátok, ez a bal kezemben lévő egy sokkal finomabb, kifinomultabb, tehát én ezen fogom átpasszírozni, itt esetleg ennél átmennének nagyobb darabok is, de hát ezt is ti válasszátok meg, melyik szimpatikus nektek. Na, egyszerűen megfogom, itt már le is zárom, elérkeztünk ahhoz a szakaszhoz, és gyönyörű szépen át fogom passzírozni, ez azt jelenti, hogy beleteszem, és körkörös mozdulatokkal ezeket a nagyon finom zöldségeket, látjátok, paprika, paradicsom, és pár másodperc már át is toltam, itt mutatom nektek alul, jön ki a sűrű cucc, így még egyszer össze fogom forralni ezt az egészet, ha teljesen meg vagyok az összesnek az átpasszírozásával.
Felforrt a vízünk, megvan a paprikás mártásunk, elkészültünk a hallal, ugye mutattam nektek ezeket a jó kis csuszatésztákat, egyszerűen gorombára úgy szintén meg fogom tördelni őket, azért maradjanak jó nagy darabok benne, ennyi az egész, mehet a vízbe, amiben természetesen só és egy nagyon pici sertés zsír, a szalonnának a zsíradékja van ismételten, ne ragadjon össze, nem fogom sokáig főzni a tésztát, haraphatóra főzzük, ugye nagyon kellemesen, semmiképpen ne legyen szétfőzve, ez nagyon fontos dolog. Na, mehetünk is tovább, itt láthattok egy lapos serpenyőt, ugye kész van a paprikás mártásunk, én ezt ameddig nem tálalok, át szoktam szedni ebbe a lapos kis edénybe, nagyon hasznos, jövök a halszeletekkel, ezeket gyönyörű szépen, és nézzétek meg, fantasztikusan egybe maradtak, nagyon-nagyon kellemesek, erre azért érdemes odafigyelni, hogy semmiképpen ne zúzzuk szét őket. Nagyon kellemes ízhatás, úgy a hal, úgy a mártás. Tökéletes, és egyszerűen addig fogom rászedni ezt a jó kis paprikás motyót, ameddig teljesen nem lepi el, hiszen a hal húsa se száradjon semmiféleképpen, még ha ilyen gyönyörű kéreg is van rajta, éppen lepje el, ennyi az egész. Lényegében egy jó kis átfényezést hajtunk végre ebben a mártással. Tálalásig természetesen így fog maradni, ha egy nagyon picit hűl, oda rottyantunk alá, és ugye a maradék mártás se megy kárba, az megy a szosziéba, és egy kisebb edénybe át fogom üríteni, tehát ezt a mártást mindenképpen el fogjuk fogyasztani. Lesz egy kis galuska, lesz egy kis csuszatészta. Na, azonnal jövünk, ha meg vagyunk a csuszával, azt is megmutatjuk nektek. Felhevítettük a szalonna zsíradékot, leszűrtük a nagyon kellemes csuszatésztát. Ugye ez nincs leöblítve, csak le van szűrve, hangsúlyozom, bele fogom tenni a szalonna zsíradékhoz. Ugye itt nagyon-nagyon kőkeményen át fogom sütni, durván át fogom pirítani, egy kicsit nem is bánom ilyenkor, ha lesül a tészta alja. Na, ez körülbelül egy olyan 2-3 perc, egy kicsit átforgatom, utána jövünk, tesszük rá túró, tejföl, egy kicsi pörc, avval is átforgatom, és lényegében nincs más hátra, már csak tálalni fogunk. De ebbe is azért még bele fogunk nézni. Megadtuk a csuszatésztának a kellő törődést, egy nagyon picit, pár percig odafordítottam, oda kapattam, ugye egy kicsit mindegyik oldala sűjjön meg, nagyon-nagyon szeretjük így. Most megfogom egyszerűen a turovicsot, és szépen hozzá fogom adagolni. Itt igazság szerint mindenki maga döntheti el, mennyire szereti túrosan. Én általában úgy szoktam alkalmazni, hogy egy 20 deka tésztához, egy 25 deka túrothoz szoktam hozzátenni, és körülbelül majd egy jó 2 kanál tejföllel szoktam még átforgatni. Na, itt is adunk egy nagyon pici pirítást, ez 2 perc, jöhet utána egy éppen aprócska tejföl hozzá, egy pici pörc a tetejére, és tényleg már ott vagyunk, hogy kibillentsük a tányérra ezt az ételt, és hamarosan nekilássunk, mert kezdünk éhen halni. Mint említettem, jöhet hozzá 2 evőkanál, 2 éttermi kanál tejfölöcske, egyszer át fogom még rottyantani, és itt a vége a túros csuszának. Hát nálunk ez így néz ki. Egyébként van alkalom, amikor beteszem a sütőbe, ott is rászoktam egy nagyon picit pirítani, de az akkor van csak, ha magába esszük, tehát mint az legyen a fő étel, nem így egy köretként fogyasszuk el. Na, lényegében meg is vagyunk, 1 perc pirítás, jövünk, és már csak ha elnéztek bal oldalra, ott a jó kis hálás, állás, harcsa, jó, bepakolunk belőle, de mutatjuk nektek a tálalást, és el is búcsúzunk tőletek. El is készültünk a fantasztikus harcsapaprikással, és nagyon-nagyon emberes túros csuszával, jó sok pörccel, ahogy illik, odakapatva. Na, legelőször mutatjuk nektek a serpenyőnk tartalmát, nagyon szép, átfedő képes, és nézzétek meg is mutatjuk nektek, tehát nagyon laza lett a mártás,
Én úgy gondolom, és az én világom szerint ilyen egy jó kis fedőképes paprikás máltás, nem sűrű, de mégis gyönyörűen lehet vele átfényezni a terméket, épp egy paprikás csirkét, vagy éppen ezt a gyönyörű harcsa szeleteket. Bocsánat, csak lenyoltam a kanalat. Na, megyünk is tovább. Láthattok két szosziét, egyikbe paprikás máltás, másikba egy kevés tejfölt tettünk. Ugye itt mindenki maga kedvére tesz majd a csuszára és a harcsára is. Láthatjátok a csúszát, jól odapörköltük, rátettem egy jó adag tehéntúrot, 20%-os zsíros, és természetesen a jó kis kisütött szalonna pörcöt, hiszen enélkül nekem nem is csúsza egy csúsza, két gyönyörűséges halszelet, ugye azt is egy nagyon picit átfényeztem, tettem rá egy petit manger tejfölt, egy kis zöld aranyat, és mellette egy nagyon pici hegyes erős paprikát, ugye ez természetesen már kinek hogy, ki mennyire szereti, aki nem szereti az erőset, nyilván nem kell oda tenni. Na, hát nálunk ennyi egy túros csusza, harcsapaprikással, mi nagyon-nagyon szeretjük. Igazság szerint én a harcsapaprikást megeszem nokedlival is, úgyis tökéletes, de a csuszát megeszem harcsa nélkül is, tehát nekem mindenféle pozitúrába ez az étel kedvenc, tehát így is szeretem, úgy is szeretem, és ha például csinálok egy jó kis cigányos csirkepörköltöt, az mellé is egy ilyen túros csusza fantasztikus, de nagyon sok ételhez, így jó borjú paprikáshoz természetesen elfér. Na hát fogadjátok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel. Én úgy gondolom, hogy ez az étel is, nagyon sokan kértétek, igaz, csúsztam vele, tudjátok, sok a kérés, sok, amit teljesíteni kell. Láttam gyönyörű szép harcsát, kim voltam a barátomnál a piacon, megvettem, ennyi az egész, mindenre sor kerül. Búcsúzunk még egyszer, jó egészséget hozzá, és hamarosan jövünk a következő finomsággal. Szavaztok!